Sziasztok! Itt vagyunk megint Rolanddal, és most is beszélgetni fogunk egy kicsit. Természetesen, mivel február van, ezért a karneválokról, és főleg szerintem a magyar dolgokról, a farsangról és a jelmezbárról. Úgyhogy örülök neki, Roland, hogy megint itt vagy. Szia! Szia Petra, hogy vagy? Jól vagyok, köszönöm szépen, várom a tavaszt. Történt veled valami érdekes, mióta nem találkoztunk? Nem nagyon. Ügyes vagyok, és sokat tanulok csehül mostanában, úgyhogy ez talán fontos. És veled mi újság? Hát képzeld, nekem az egyik újévi fogadalmam volt, ugye, hogy nem iszom alkoholt, a másik meg, hogy többet fogok sportolni, és eddig mind a kettőt szuperül be tudtam tartani, De mert jó. nem ittam alkoholt már 1 hónap és 23 napja, és hetente 3-szor járok sportolni. Wow, nagyon jó. Tök jó, gratulálok, ez nagy dolog. És miről is fogunk ma beszélgetni? Hát a farsangról, meg a karneválokról, bár nem tudom, a karneválok, ezek szerintem Magyarországon nem túl fontosak. Te voltál már valamilyen ilyen híres karneválon? Egyszer nagyon-nagyon régen voltam Velencében a karneválon. Aha. És milyen volt? Szuper érdekes volt, és a város valami gyönyörű, nagyon-nagyon szuper volt. Te még nem voltál? Nem, de én nem is szeretnék. Igen. Mert nem szeretem az embereket, mert, bocsánat, de nem szeretem a tömeget. Tehát nem szeretem, ha túl sok ember van valahol. Voltam egyszer itt Magyarországon a busójáráson, és nagyon érdekes volt, és én nagyon szeretem a balkáni kultúrát, és nagyon tetszik a busójárásban, hogy magyar is, meg balkáni is, és teljesen őrült volt mindenki, de nagyon sok ember volt, túl sok. Te voltál busójáráson? Egyszer voltam, és minden diákomnak mondom, akik Magyarországon élnek, hogy az persze egy ilyen egyszer mindenképpen kell csinálni dolog. Hát az a baj vele, hogy kicsit nehéz eljutni Mohácsra, pláne Budapestről tömegközlekedéssel. És akkor az Aha, azért kérdés, hogy érdemes-e. igen. Igen, és biztos vagyok benne, hogy nem lehet szállást találni. És az egyik diákom mondta, hogy 3 órát álltak sorban, amikor enni akartak. Nekem ez volt a problémám, nekem nagyon fontos az evés, ugye, én mindig eszem, és nagyon szeretek enni, és nem tudtunk enni, amikor ott voltunk, mert annyira hosszú volt a sor, hogy mondtam, hogy ez nem, tehát, és akkor valamit vettünk valahol, azt hiszem. Igen. De nagyon érdekes volt egyébként, de tök jó. Csak az infrastruktúra nem volt nagyon jó. És Petra, máshol vannak Európában ilyen karneválok? Te hallottál valami ilyen karneválokról? Ugye most erről írtam a magazinban februárban, az egyik szövegben ez volt, hogy hol vannak karneválok, és mert kb. Mindenhol van valami, és természetesen ugye vannak olyan dolgok, amik minden karneválban hasonlítanak, vagy fesztiválban. Például van valami maszk, vagy jelmez, és az is, hogy a fesztivál, vagy a karnevál végén mindig valamit elégetnek, tehát ugye tűzben elégetik, ugye Mohácson is, a busójáráson is, és, és például a Kanári-szigeteken egy fából készült szardíniát égetnek el. Nem tudom miért. Igen, és akkor így várják a tavaszt. Na, Hm? viszont szerintem a karneváloknál érdekesebb az, hogy Magyarországon mit csinálunk farsang idején, mert ugye Magyarországon talán még ma is nagyon népszerűek a farsangi bulik, vagy jelmezbálak, és te mikor voltál utoljára ilyen jelmezes buliban?
Szerintem körülbelül 10 évvel ezelőtt. Ja, én is kb. És akkor készítettem magamnak egy jelmezt, Aha. óta sem tudtam felvenni. Pedig úgy örültem, hogy ezentúl én mindig mindenhova ebben a jelmezben fogok menni. Soha többet nem hívtak meg Ó. falusi buliba. Majd egyszer majd csinálunk egy bulit, jó, Roli? Majd mi ketten ott leszünk, és beöltözünk. És mi volt ez a jelmez? Van egy ilyen, én azt hittem, hogy ez egy csehszlovák mesefigura, egy kockás fülű nyúl jelmezem, Uh-huh. de lehet, hogy valamelyik diákot tudja, hogy milyen eredetű ez a mese. Uh-huh. Én nem tudom, nem vagyok jó a mesékből. A, De a ö, kockás fülű nyulat te is nézted gyerekkorodban, vagy legalább gyerek, láttad. Gyerekkoromban nem emlékszem. Amikor gyerek voltam, nekem nem volt szabad mesét néznem, mert azt mondják a szüleim, hogy mindig sírtam, hogy bármi történt. Tehát, hogy nem volt szomorú mese, de én mindig sírtam, és akkor nem néztem sok mesét. De a kockásfülű nyúl, akinek ilyen zöld színű a füle, ugye? És kockás, és akkor tud repülni. Ugye? Aha, És a tök jó. kockák rózsaszínűek. Jaj, na csudi jó. És azt is akartam kérdezni, hogy ha most mennél egy buliba, akkor milyen jelmezt szeretnél viselni, de akkor ezek szerint most is kockás fülű nyúl szeretnél lenni? Végre másodszor is felvehetném a kockás Aha, fülű nyúl jelmezemet. tök jó. Um, Én is gondolkoztam ezen, hogy mi szeretnék lenni, mert amikor a magazinban kérdezem, vagy a klubban kérdezem az embereket valamiről, akkor mindig én is gondolkozom, hogy én mit válaszolnék, és, és szerintem, ha jelmezbálba mennék, akkor szerintem valami hercegnő lennék. Mert soha nem voltam szép jelmezben, mindig csak vicces. Egyébként ez tök érdekes, a diákjaim mindig mondják, akiknek gyerekeik vannak, hogy milyen érdekes, hogy nálunk az óvodásoknak, meg az iskolásoknak vannak ezek a jelmezbálok. Mert hogy azt mondják a diákjaim, hogy azért náluk ez nem nagyon jellemző. Tényleg. Aha, aha. Tényleg igazad van, mert az angol száz kultúrában ott egyáltalán nincs. Én kérdeztem most is a tanulókat, és hogy ott ugye fontos a Halloween, meg jó, mondjuk New Orleansban van karnevál, de például New Yorkban nincsen, vagy Angliában sincs ilyen, tehát ez nem fontos ez az időszak. Én nem tudtam, hogy ez most is ilyen fontos, de tényleg a kislányom ugye 6 éves, és a farsang, meg a farsangi buli az egyik legfontosabb dolog egész évben. Azt várja minden gyerek, mert hát jelmezben lehet lenni, és nagyon sokat lehet enni. Egész nap sütit esznek, meg ilyen almalevet, meg narancslevet isznak, és hát ez nagyon jó. És mindenki Nekem imádja. egyébként a diákjaim sokat mondták, mint magyar hagyomány, a farsangi fánkot. És Mhm. mondtam, hogy én nem nagyon ismerem a farsangi fánkot. Nálatok ott a te vidékeden, ott ez jellemző volt, a farsangi fánk? Hogy fánkot eszünk? Aha. Aha. Gyerekkoromban nem emlékszem, de én nem sokáig laktam otthon, de most az anyukám mindig süt fánkot ebben az időszakban, január-februárban, igen. Én nem sütök, de anyukám mindig szokott sütni. És nálatok nem volt jellemző a fánksütés? Aha, ez érdekes. Nagymamám csodálatos fánkjára, mindenki emlékszik a családból, szegény már meghalt, és minden legendás volt a fánkja, de nem speciálisan ebben az időszakban, inkább disznóvágásokkor. Aha, aha. A, Most eszembe jutott valami, hogy szerintem a fánk az mostanában lett nagyon népszerű, mert, mert most, hogyha a farsang idején mész a Spárba, vagy nem tudom, akkor
tele van az egész bolt ilyen színes fánkokkal, de ez az amerikai típusú fánk, tudod, ami Cukormázas. aha, rózsaszín, meg kék-zöld, mindenféle színű, borzasztó. De én nem emlékszem, hogy 10 évvel ezelőtt ez jellemző volt. Szerintem ez csak egy ilyen új dolog. Azt akartam kérdezni, mondtad, hogy 10 évvel ezelőtt voltál farsangi buliban, hogy ez milyen buli volt? Tehát az csak felnőtteknek szólt. Csak felnőtteknek, valahol Budapesten a 8. kerületben. Aha, jó hangzik. És ilyen baráti, baráti buli volt, vagy munkatársakkal? Barátokkal, és senkit sem ismertem. Ó, és akkor hogyan kerültél ebbe a buliba? Ez publikus? Volt egy közös kollégánk, tudod, hát nekem kollégám volt, neked csak ismerősöd az Uzsák Zoli, és Mhm. vele mentem el egy Aha. farsangi partiba. De ott nagyon konkrét műsorok voltak, tehát olyan egész konkrét műsorszámok voltak. Voltak, akik előadással készültek. Aha. És milyen jelmezek voltak? Nagyon modern, tehát hogy ilyen Marvel, meg DC Nem, univerzumból? Nem. nem. És a legszuperebb előadás, van ez a Csehov három nővér Mhm. parafrázis, amit ilyen híres magyar komikusok játszanak, és Nem mindegyik, ismerem. és azt újra játszotta egy trió például. Tehát ilyen egész Mm. komplet műsorokkal készültek tényleg emberek, Aha, de jó. sok idejük volt. Most eszembe jutott valami, hogy úristen, és erről nem beszéltem a magazinban, elfelejtettem teljesen, hogy én voltam egy farsangi buliban, Akteleken, mert mi járunk kenúzni természetesen oda is, a közelbe, és nagyon sok fiatal van ott a környéken, és szoktak csinálni bulikat. És voltunk egy farsangi buliban, ami annyira szürreális volt, mert műsorokat készítettek az emberek, tehát nem csak jelmezben voltak, hanem voltak műsorok. És szerintem a műsorok körülbelül 3-4 óráig tartottak. Ott ültünk, és rendesen volt egy színpad, és mi ültünk, mi voltunk a nézők, és akkor például volt, aki tényleg valamit megtanult, de volt, aki csak ment egy film, és akkor ők meg így tátogtak. Nagyon furcsa volt, de nagyon vicces volt. Igen. Ezt teljesen elfelejtettem. Arra emlékszel, hogy gyerekkorodban milyen jelmezeid voltak? Hmm. Egyetlen, amire emlékszem, az a Katica bogár jelmezünk volt. A Katica bogár az a bogár, ami piros és fekete pöttyök vannak Hm. rajta. Aha. Meg egyszer És volt a a pillangó. pillangó voltál? De jó. Nekem Én egyébként nem. az óvodás jelem is pillangó volt. Ó, az furcsa. Az nagyon furcsa. Rám Az én, néztek az óvónénik, és az én kislányomnak is pillangó a jele az óvodában, de ő egy kislány. Igen, és ő is volt pillangó. Igen. Sajnos én sem emlékszem a gyerekkori jelmezekre, de találtam egy cikket, amikor készültem a magazinra, és rengeteg fotó volt a cikkben, régi fotók, 50-es évek, 60-as, 70-es, 80-as évekből, és fú, nagyon kreatív jelmezek voltak. Ugye régen nem tudtunk az interneten rendelni valami Elsa jelmezt, vagy nem tudom, Batman jelmezt, és akkor mindenki csinált, és fú, nagyon viccesek voltak tényleg. Hát ugye klasszikus jelmez az a robot, hogy vásároltál valamit, nem tudom, mosógépet, vagy hűtőszekrényt, és akkor volt egy nagy dobozod, és akkor a gyerekre ráraktad a dobozt, vágtál 2 lyukat a szemének, kezének, lábának, és kész. nagyon zöld. Igen, igen, nagyon környezetbarát, ez igaz. Köszönöm szépen, hogy beszélgettél velem a farsangról, meg a jelmezekről is, és sajnálom, hogy nem tudtad megmutatni a kockásfülű nyúl jelmezt, de ha valaki tudja, hogy
a kockásfülű nyúl ez milyen mese, akkor írjon kommentet, mert mi nem tudjuk. De majd megnézem, ha végeztünk, akkor megnézem a Wikipédián, hogy ez milyen mese volt. Jó van, köszönöm szépen, és akkor szép napot neked, és márciusban is találkozunk, remélem. Neked is szép napot, Petra. Köszi, szia, szia! Puszi!